Sziasztok! Nézzünk meg egy falfelújítást egészen a festék eltávolításától a glettelésen át a festésig. Először is a régi rossz rétegeket csiszoljuk vissza zsiráffal, vagy ha nem áll rendelkezésünkre zsiráf, kézi kaparóval is megtehetjük ezt. Következő nagyon fontos lépés, hogy lemélyalapozzuk a felületünket. Én jelen esetben a Hera Falfix diszperziós mélyalapozót használtam, de másik mélyalapozóval is lehet dolgozni természetesen. Következő lépésként felviszem a falra az első réteg glettanyagot, jelen esetben Baumit Finofilt alkalmaztam, felcsapkodom pogácsákba, majd pedig elnagyolva elsimítom nagy glettvassal. Ezután egy számunkra szimpatikus simítóval, glettvassal, lepkével vagy pingvinnel simítsuk el a felületet a lehető legjobban, amennyire tudjuk. Mikor a száradás bekövetkezett, vihetjük fel a második réteg glettanyagunkat. Nagyon fontos, hogy a két réteg között nem szabad csiszolni a felületet, különben mélyalapoznunk kell megint. Második rétegnek a Baumit Finish Maxot használtam, amit glettelő hengerrel vittem fel a falra, vagyis hát itt is szintén felcsapkodtam, majd pedig glettelő hengerrel elgurítottam. Az elsimítás szerintem ilyenkor már a legjobb pingvinnel csinálni. Ekkor már van egy szép sík felületünk, amin öröm dolgozni vele, de természetesen használhatunk lepkét is. Itt a felső részt ezt direkt lepkével húztam el, hogy látható legyen. Ezzel is tökéletesen lehet dolgozni, annyi különbség, hogy a pingvinnel kicsit haladósabb, kicsit tempósabb a munka. Ha megszáradt a felületünk, ismét jöhet egy csiszolás, akár zsiráffal, akár pedig kézi csiszolóval. És egy nagyon fontos lépés festés előtt a felületnek a portalanítása és a mélyalapozása. A mélyalapozó ilyenkor megköti egy kicsikét a port, és egyenletessé teszi a netszívást. Majd pedig, ha mindennel megvagyunk, következhet a várva várt pillanat a felületnek a festése. Általában azt szokták tanácsolni, hogy először a snejdolásokat csináljuk meg a villanykapcsolók, sarkoknál és egyéb ilyen kis felületű festéseket, és utána menjünk a nagy felületre. Szerintem nem fontos egyébként a sorrend, de kinek hogy kényelmes. Végigmenjünk az egész felületen egy rétegben, várjuk meg a festéknek a száradását, utána mehet rá a második réteg, és egy régi csúnya lakásból, csúnya festésből van egy nagyon szép felületünk.